tisztújító választás előtt áll a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara Csongrád megyei szervezete. A Fekete Sasban a közelgő november 3-ai választásokról, a kormány agrárvidékfejlesztési politikájáról, a jövő elképzeléseiről és együttműködéseiről tartottak sajtótájékoztatót. A magyar kormány egyik legfontosabb célkitűzése a jövőre nézve az agrárium fejlesztése, a kis és középvállalkozások nagyfokú támogatása. Ezt Lázár János miniszterelnökséget vezető miniszter emelte ki a Fekete Sasban tartott mai sajtótájékoztatóján. A térség országgyűlési képviselője emellett az önellátó gazdaság fontosságára is felhívta a figyelmet. Úgy gondoljuk, hogy a magyar mezőgazdaság a jelenleginél is több család eltartására képes. Magyarország húzóágazata lehet a magyar mezőgazdaság a hagyományai és a teljesítménye alapján, és jelentősen hozzájárulhat az ország versenyképességéhez. Mint ismeretes, ma a világban az élelmiszer előállítás és az élelmiszer fogyasztás az egyrészt népegészségügyi kérdés, másrésztről nagyon sok országban biztonsági kérdés is, hiszen nagyon lényeges, hogy mit tesznek az emberek, milyen minőségű élelmiszereket állítanak elő, mit fogyasztanak a választópolgárok. Ez nagyon fontos az egészségi állapotuk, az egészségük és a munkaképes életkor meghosszabbítása szempontjából. Éppen ezért tartja fontosnak a kormány az agrárium GDP-ből, azaz a bruttó hazai termékből származó részesedésének növelését is. Lázár János továbbá kiemelte, a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara fontos stratégiai partner ebben. Az Országos Egyesület Csongrád megyei szervezetének november 3-án tisztújító választása lesz. Ezzel kapcsolatban a térség országgyűlési képviselője, a kis- és középvállalkozók érdekvédelmi szervezetének, a MAGOSZ-nak a támogatását kérte a szavazóktól, valamint hangsúlyozta, a kormány kész új megállapodási szerződést kötni a kamarával a választások után. Az együttműködés fontosságát emelte ki Jakab István is, a szervezet elnöke. Ahhoz, hogy a vidék megtartó képessége erősödjön, ahhoz, hogy a kormány agrár- és vidékpolitikai céljai teljesüljenek, ahhoz nem elegendő a döntéseket meghozni, nem elegendő a forrásokat biztosítani, akár hazai, akár Európai Uniós forrás, ahhoz egy olyan rendszer kell, egy olyan hálózat kell, egy olyan struktúra, ahol az legkisebb gazdától a legnagyobb társaságig mindenkit elérünk, mindenki számára azonos feltételek mellett szolgáltatni tudunk. Nos, a kamara úgy alakult, a jelenlegi Nemzeti Agrárgazdasági Kamara azért lett ilyen struktúrában kialakítva, hogy valóban az érdemi segítséget, támogatást a gazdaság szereplői számára megadják. A sikeresen működő Csongrád megyei szervezet jelenlegi elnöke Kispál Ferenc, aki a sajtótájékoztatón bejelentette, hogy bár a választások után lemond pozíciójáról, továbbra is segíti a kamara munkáját. Helyére a MAGOSZ elnöksége Szél Istvánt fogja javasolni.